Jó reggelt kívánok, felséges királyom! Jó reggelt kívánok, felséges király! Köszönöm, hogy tálalhatom a reggelit? Igen, légy szíves. Tessék parancsolni. Köszönjük. Tessék parancsolni. Isten egészségére, felséges királyom! Gyerekek, ez a király olyan király, hogy mindig tüsszen, és akkor az egész országban mindenkinek azt kell mondani, hogy adj Isten egészségére, majd ti is mondjátok, jó, nehogy megharagudjon, ha legközelebb tüsszen. Jó? Jó. Adj Isten egészségére! Ó, felséges királyom! Vacsorára birkapörköltöt terveztem. Nagyon jó, nagyon a csillagszemű juhász most hajtja be a nyáját, hogy kiválasztjuk a birkát, jó? Jó, kiválasztom. Jó napot, felséges királyom! Neked is csillagszemű juhász. És te csillagszemű juhász, miért nem mondod azt, hogy adj Isten egészségedre? Ingyen én azt nem mondom, felséges király. Mi az, hogy ingyen nem mondod? Akkor mondom, ha nekem adja feleségül ezt a gyönyörű királylány. Hadd legyek a felesége, édesom. Én azt a gyönyörű szép lányomat neked feleségül, de hogy adom, rögtön mondjad, hogy adj Isten egészségemre. Adj Isten egészségemre. Nem, az én egészségemre. Nem, az én egészségemre. Nem, az én egészségemre mond. Én azt nem mondom, felséges királyom, mindaddig, míg azt a gyönyörű királylányt hozzám nem adja. Alá. Dehogy adom, dehogy adom. Tudod, mit csillagszemű juhász, ha ilyen engedetlen vagy, majd meglátod, mit teszek veled. Majd elmed kedved a szép király kisasszonytól. Nem mondom, bizony, felséges királyom, csak ha a lánya kezét nekem adja. Hallottátok ezt, katonát? Felháborító! Büntetésből vigyétek be a fehér medve barlangjába, úgyis olyan éhes az a medve. Már egy hete ne neved, élve nem jön ki onnan. Vigyétek! Jaj, nekem csak neki járva! Gyere csak! Gyere, felem, gyere csak! Nem
mondom felséges királyom, csak ha a lányát hozzám adja feleségül. Nem. Én a lányomat. Igen, igen, a lányomat. Nem mondja, nem mondja, ki kell találnom valamit, elviszi a lányom. Katonák! Igen is? Parancsára királyok! Én bizony még mindig nem mondom felség, ha csak ezt a gyönyörű lát hozzám nem hallatlan, bátor! Bátor lenni? Büntetésből vigyétek be a vad sündisznó tömlöcébe! Onnan most már biztos nem szabadul ki élve! Vigyétek! Gyere lányok! Okosságom segített.
hogy adj Isten egészségemre. Én mindaddig nem mondom felséges királyom, míg a gyönyörű királylány hozzám nem adja feleségül. A lányom. Dehogy adom, de mit találjak ki, hogy lemondjon a lányomról? Még, hogy az én gyönyörű lányomat adjam neki feleségül. Egy juhásznak, egy csillagszemű juhásznak. Ha csak, támadták jó ötletem. Katonák, kérem a hintómat. Kérem a hintómat. Jól gondold meg, Juhász, jól gondold meg. Meggondoltam, felséges királyom. Nagyon jó ötletem van, ennek nem fog tudni ellenállni. Köszönöm, menjétek haza, őrizzétek a király kisasszonyt a palotába. Igenis. Gyere, csillagszemű juhász, mutatok én neked csodaszép dolgokat, ezeknek nem fogsz tudni ellenállni. Nézd, látod azt a gyönyörű ezüst erdőt? Látom, felséges királyom, látom. Na, én ezt neked adom, ha lemondasz a csillagszemű juhászról, a király kisasszonyról. Felséges királyom, nekem csak a királylány kell. Szó se lehet róla, nézd milyen gyönyörű! A királylány sokkal szebb. Én azt tudom. Na gyere tovább velem. Na és az a gyönyörű aranyvár. Szép az az aranyvár, nagyon szép, de a királylány sokkal szebb. Persze, hogy szebb. De én ezt az aranyvárat neked adom. Nem kell nekem ez az aranyvár se, csak a királylány kell. Ezüst erdőt is neked adok, együtt. Együtt se kell nekem, gyerekek, csak a királylányt adja hozzám feleségül. Pedig ez aztán gyönyörű, és nem kell neki. Csak a lányom. Á, még mutatok neked valamit. Oda figyelj, oda nézd, csillagszemű juhász. Látod ezt a gyönyörű gyémánt tavat? Látom, mennyi arany halúszkál benne. Bizony, bizony, ez is a tiéd lehet. Na, kicsit, gondolkodj, na. Kicsit gondolkodom, szép, szép, gyönyörű. De nekem akkor is a királylány kell. És ha a gyémántó, az aranyvár meg az ezüsterdő is a tiéd lehet? Nem kell nekem egyik sem, felséges királyom, csak a lányát adja hozzám feleségül. A lány. Menjünk a palotába. Gyere, bevezetlek a palotámba, a király kisasszonyhoz. Gyere, lányom. Itt vagyok, édesapám. Ez a csillagszemű juhász olyan kitartóan kérte a kezedet tőlem, már nem tudok neki ellenállni. Akarod-e, hogy az ő felesége legyél? Akarom. Biztos, hogy te is akarod ezt a gyönyörű, szép király kisasszony. Persze, felséges királyom, már mióta erre várom. Hát akkor legyetek boldogok, fogadjatok én. Egész országomban, hetet-hét országon is túl! Nagy lakodalmat csapunk, hiszen férhez ment az egyszem lányom. Szakásnő! Szakásnő! Őfelséges királyom! Lehet tálalni, kezdődhet a lakodalom. Parancsára. Szeretném megnézni, hogy minél finomabb legyen az az étel. Igen, mondom. Ellenőrizni. Ez a tormás hús jó lesz, felséges király? Nagyon gusztusos, és az illata... Thank you.